Üdv! Megtörtént az első fejlesztés. Többen leírtátok, hogy a keringetőjük tengelye vízszintesen álljon, ne pedig függőlegesen. Kijavítottam a hibát. A fatüzelési fűtésmód az ugye egy részcsővel volt kialakítva. Ezt is javítottam, ugyanis elég vékony volt a keresztmetszet a csőnek, és rövid is volt. Éppen ezért egy bordás acélcsövet szereztem be. Elég nehéz itt beszerezni, Gebó csőnek hívják itt erre felénk Debrecenbe. Nagyon nehezen találtam rá, konkrétan fotót kellett mutassak róla, és az egyik kolléga felismerte, hogy milyen csőről beszélek. Így most itt ebbe a csőben elhelyezve lényegében a itt alól bemegyen, fent meg kimegyen. 4 méter cső van összesen, itt körülbelül 60 centi van, ami szabadon van, tehát 3 méter 40 cső keveredik itt szépen, a kis 14 menetjével. Közben lett itt egy kis újítás is, lett egy digitális kijelzőm, hogy lássam, hogy milyen a vízhőmérséklete. Ugye látjuk a vízhőmérsékletét, ami megy a radiátorba, látjuk a vízhőmérsékletét, ami itt ebben a kereszteződésben van, ami ugye tud felmenni a radiátorhoz, vagy egyenesen befele. És látjuk a vízhőmérsékletét, ami alól van. Nem teljesen a legalól, de ott, ahol a szenzort be lehet ugye tenni. 3 darab jelzőfény is felkerült a készülékre. Ha felkapcsolom a keringetőt, ugye akkor ez a egyes számú keringetőt jelzi, azaz most épp itt kering a víz, itt. Ha például meggyújtanám a tüzet, amit meg is fogok tenni nem sokára. A sárga jelzés a 2-es számú keringetőt jelzi, a zöld jelzés az pedig a fűtőszálnak a üzemelését jelzi vissza. Konkrétan a dolog úgy működik, hogy előkapjuk a telefont, azt mondom neki, hogy Evelink alkalmazás, és ha ő is úgy akarja, akkor szépen fogjuk látni, hogy 1-es és 2-es csatorna üzemel. 2-es csatorna a klíma akar lenni. Ha a klíma üzemel, olyankor itt az elektromos fűtés nem tud elindulni, keresztreteszelésben vannak, ugyanis ha a klímát lekapcsolom, akkor viszont beindul az elektromos fűtés. Ha le akarom állítani a fűtést, akkor ugye visszakapcsolom a klímának a villanyt. És akkor ezáltal gyakorlatilag keresztreteszelésben vannak, tehát nem tud egyszerre a kettő üzemelni. Vagy egyik, vagy másik üzemel mindenféleképpen. Elhelyeztem itt egy kapcsolót, ez lenne az automat és a manuális kapcsoló, ugye most voltunk automatába. Ha ezt felkapcsolom, akkor attól függetlenül, hogy a klíma be van kapcsolva, vagy nincs, úgy értem, hogy ott van a vezérelt fázis neki, ezzel be tudom üzemelni mind a kettőt. Hát ezt ugye csak felügyelet alatt fogom ugye megtenni, de kicsit felül lehet bírálni a szerkezetet, attól függően. Nos, a fejlesztések nagyon jó hatással vannak a hatásfok növekedésre, ugyanis, hogyha nem vigyázok, egy kicsit keményebb víz is kijöhet, mint amennyire szükségem van. Konkrétan ez a cső volt itt. Cseppet elolvadt. Nem véletlen. Az történt, hogy gyakorlatilag, miközben a tűz égett, én kinyitottam ezt a csapot. Ha ezt a csapot kinyitom, csak egy kicsit is, forró víz nem csak tárolásra megyen, hanem egyből elindul felfelé a radiátorba. És ott szépen jön vissza le. Ez szép és jó volt, be is indult a radiátor. És aztán, ugye ezek a hőmérők még nem voltak beépítve, azok csak itt lógtak össze-vissza. Azt láttam, hogy a bemenő vizem 85 fokos volt. Hát gondoltam, elzárom a vizet, mert ez így nem buli, de ez ilyen 1-2 perces alkalom volt mindösszesen. Sajnos olyan láncreakció indult be, amit nem lehetett leállítani. Konkrétan ugye az a víz, ami itt felment, az a jó kevény 60-70 fokos víz, az vissza le is jött, picit hűlt ugyan, mert ugye fűtött, de az viszont azonnal ment melegedni. És kezdte előre a folyamatot.
és már hiába zártam el, egyre forróbb és forróbb és forróbb és forróbb és forróbb lett a rendszer, egész addig, ameddig nem értük el a 115 fokot. 115 foknál itt nem bírta tovább a cső, és akkor itt gőzformájába elengedte a túlnyomást, és akkor is szépen megállt minden, tehát semmi gond. Semmi nagy probléma nem történt belé, körülbelül 5 liter vizem csepegett ide ki, azt feltöröltem is kész. Na de, most már tudjuk, hogy ezt a csapot nem szabad kinyitni, amikor itt ég a tűz. Még véletlenül sem. És így könnyedén nyomon követhető a dolog, hogy éppen mi történik, hogy van, mint van. Na már most elég hideg van itt, 14 fok, úgyhogy csinálok egy próbatüzelést, hogy melegszik itt a víz meg minden. Ráadtam a gyújtást, gyújtós szépen kezd is égni. Ez még egyenlőre manuálisan kapcsolódik, tehát nekem kell felkapcsoljam a keringetőt. De most már majd fogjuk látni, hogy konkrétan hány fokos víz fog bemenni. A középső hőmérő lesz az, amit figyelni kell, mert az lesz az, ami befele fog menni így a tárolásra. 18,8 fokos, mondjuk itt elkezd majd most emelkedni. Alulról szívja ki fel a hideg vizet. Na, az érdekesség majd akkor lesz, mikor elkezd majd égni a tűz. Most még egyelőre csak pislákol, de ugye már a keringés, már el is indult. Na, mi csak most kezd hallatszani, hogy már ég a tűz, és már hogy emelkedik a hőmérséklet. 18,8 fokos vizet szívunk ki a legalsó részből, ugye az alsó részben itt van elhelyezve a szenzor, itt valahol, itt. Tehát onnan szívjuk ki a hideg vizet, itt megjön szépen a meleg víz. 25, nagyon keményen melegedik. Nincs vele probléma, mint említettem. Csak akkor volt probléma, amikor azt a középső csapot kinyitottam gyakorlatilag. Tehát ha nem kezdünk el hazardírozni, akkor nincs baj. Tökéletesen működik. Ilyenkor természetesen, mikor ilyen nagyon-nagyon begyújtok, és ugye elindul a keringés, azért mégis nem csak ugye ez a részbe kezd el ugye itt a víz keringeni, hanem egy keveset szív fentről is, de csak egy nagyon keveset. Tehát nincsen vele gond alapvetően, csak közvetlenre nem szabad rányitni. Tehát ugye ez volt a probléma, de nagyon szépen látszik az a tűz intenzitása. Ha nagyon ég a tűz, akkor ugye nagyon melegedik, ha nem ég annyira, akkor kicsit visszább vesz. De érezhető, hogy a 18,8 fokos vizünkből már 25,9 fokos vizet készít, és még hát alig ég a tűz. Csak most kezd begyúlni. Nos, kis idő elteltével már ott vagyunk, hogy már emelettek a hőmérsékleteink, és nem kell ám nagyon égetni, csak normálisan, tehát rendesen. Ugye adja a hőt, tehát fűt magyarul, és közben, miközben fűt a helységbe, tesszük el fele a hőt. Ugye szépen lassan, ugye hol feljebb szökik, hol lejjebb szökik, attól függ ugye a láng, hogy éri pont a csövet, de keményen fűt, már csak abból kiindulva, hogy mennyit emelkedett a hőmérséklet begyújtása óta. És nem telt ám el egy fél nap egyáltalán, hanem csak a fiókból került rá a kis kemény fa a gyújtós után. Hogy megy ez? Itt egy kicsit ez a... Ezért nem állja ezt a hőt. Egyébként annyira nem forró, tehát még én is meg tudom fogni, csak meghorpad. Valami hőterelő lemezkét ide még be kellett szépítsek, hogy ez itt ne meredezzen ott jobbra-balra. Úgyhogy kettes szinten vagyunk. Még hiányzik ugye a vezérlésnek a dobozolása, majd az is meg lesz. Csak nincs most hirtelen más anyagom hozzá, hogy megcsinálom, hogy minden szilvaszínből van már az összes mindenség, úgyhogy innen a szilvaszínt kell hozzá keríteni. De így most már távolról, pillantás útján meg lehet győződni róla, hogy pontosan hány fokos víz van tárolva, mekkora víz megyen befele,
mekkora víz megyen a radiátorba, működik a keringető, nem működik, stb. Fűtőszállítás, mi történik, mi nem történik, minden visszaelőzhető pillantás útján. A kapcsolás, hogy mi is van ott a falon. Ez a kapcsolás van ugye beépítve ide nekem, most per pillanat, kivétel ezt a leválasztott részt. Ez a rész nincs meg. Ez egy tervezett dolog, ez akarna majd a középső fűtőszál lenni, ami egy törpefeszültségű fűtőszál, és közvetlen napelemről szeretném meghajtani. Ez fontos, ez egy DC. Egy DC oldal. Tehát ez nincs meg. Úgy kell rá tekinteni, hogy ez nincs meg. Van nekünk ugye egy védővezetőnk, egy nullánk, elvezérelt kettes csatorna, és egy elállandó, ezek ugye a fázisok. Az L2-es csatorna, ez a vezérlés, ez akar lenni a klímának a kapcsolója, azaz, ha a klíma fel van kapcsolva, abban az esetben ugye, üres állásban van az egész mindenség, nem kap az AC2-es mágnes kapcsoló csak nullát, fázist nem, így nem tud meghúzni, ha nem tud meghúzni, nem működik az egész rendszer. Nem tud a maga a fűtőbetét, nem tud ugye elkezdeni fűteni. Amennyiben, ja és igaz, itt még lemaradt egy kapcsoló, bocsánat, ide beépítettem én egy
kapcsolót erre a két pontra. Ez egy K manuál per automata. Tehát én beraktam ide egy kapcsolót, hogyha esetleg úgy gondolnám, hogy én nekem mégiscsak kezdene fűteni, annak ellenére, hogy itt nincsen meg a... hogy itt van a fázis, és ugye, hogy más rossz fele áll a kapcsoló. Éppen ezért a kapcsolóval kényszerítően tudom, hogy beinduljon az a fűtőszál, ha kéri, ha nem. A többi ugye értelemszerű nulla szépen belejön mind a két kontaktusba, egyiket tovább vezeti a fűtőszálhoz. Fűtőszára közvetlenül rá van kötve egy glimlámpa, az ugye meggyújtja, szüksége van, és egy külön nulla eljön szépen a kis feszültségű AC3-as mágnes kapcsolóhoz, ami még nincsen meg. Fontos, hogy ez itt külön van bontva, tehát ugye alapesetben ezt külön is lehetne vezérelni. Tehát lehetne például olyat csinálni, hogy a 3-as vezérlőgombbal én felkapcsolom a DC fűtést, az AC fűtést meg nem például. Tehát ugye azért kell külön választani fázis nullát, mindent. Hogy ezek nehogy itt összeütközzenek, hogy én itt az LV3-mal bekapcsolom, hogy a DC része meginduljon, és akkor meg fog indulni az AC része is a dolognak. Tehát ne induljon meg, teljesen külön van az egész elválasztva. A másik oldalon ugye a nullákat mindenki megkapja, keringető 1, keringető 2, ventilátor, glimlámpák, mindenki. Vérővezetőt úgy szintén mindenki kap, egy az egybe. Eleve testen van, tehát ugye eleve kap, de attól függetlenül be van vezetve külön mindenhova. És akkor ugye el állandón van, azaz a fázis folyamatosan rajta van. A ventilátoron van egy-egy termosztát, és akkor, hogyha elérjük a beállított hőmérsékletet, akkor az elindul automatikusan. Ha lehűlt, akkor meg kikapcsol. A kettes keringető szivattyúm ugye a fűtésért felelős, ott van egy szobatermosztát, T-szoba, és van egy másik termosztát, ami azért felelős, hogy ha nem értük el a megfelelő hőmérsékletet, akkor nem indul be a fűtés egyáltalán. Itt pedig egy K1-es kapcsoló van, azzal kapcsolom most a keringést lényegébe. Tehát ennyire egyszerű ez a kis áramkör, tehát semmi bonyolult nincs benne, mikor már látod, hogy miről van szó. Mondom még egyszer, mielőtt valaki mondaná, hogy ez hol van, nincs sehol. Ez nincs, ez csak terv. Nem tudom, hogy hol találok olyan mágnes kapcsolót, ami legalább 50 ampert bír kapcsolni 24 volton. 37 voltos napelemekkel lenne meghajtva, legalább 4 darabot párhuzamba kéne kötni. Ugye az inverter nélküli fűtést tenne lehetővé, egy nagyon jó ötlet volna. Egyelőre még így keresem az alkatrészeket. Meg kell a megfelelő fűtőszál, amit középre be tudnák ugye tenni. Na meg nincs napelemem se, nincs semmi se. Egyelőre csak a két leágazásom van, ami a kábelcsatornába elakad a két drót. És nincs tovább egyáltalán, megszűnt. Hármas csatornám megvan, de nincs, kihasználatlanul van egyébként. Úgyhogy ezen még dolgozni kell egy kicsit. Ide akár használt napelemek is megfelelnének. Jófogáson pont láttam valami használt napelemeket, hát ilyen németből behozott variáns, 180 vagy 200 watt körüliek voltak, azokból kéne majd venni, hát majd, ha még lesz belőle egyáltalán, mert ugye attól függ, hogy lesz-e. Úgyhogy, tehát ilyen volt nagyon olcsó, tényleg egy ilyen egy havi cigi pénzből össze kell rántani ezt az egészet, vagy hát kettőből már nem igazán akarom. Mert akkor ez fűtene inverter nélkül is, tehát itt teljesen külön vezérlés lehetne. Egyszer is tudna fűteni, meg külön is tudna fűteni, mert két különböző galvanikusan elválasztott rendszerről lenne szó ebben az esetben. Egy másfél fiók fa eltüzelése után kellemes meleg van egyébként. 21 fok. Nem hajtottam nagyon, tehát nem úgy raktam meg a tüzet, hogy most aztán lángoljon. Csak éget szépen csendbe, és mint látható, 45,6 fokos a víznek a teteje, 42,4 fokos per pillanat a víz, ami bemegyen középre, 42,8 fokos az alól mért vízünk. Ugye most ez csalóka, úgy tűnhet, hogy ott még hűl a víz, igazából nem hűl a víz,
hanem alulról, legalól hidegebb még mindig. Tehát ott fent, ott ugyan középtájt, 42,8 fok. Legalól még mindig hidegebb egy kicsit, tehát ott még azért még melegszik, azért parázs még van. Egyébként ugye 40 fokot meghaladtuk, tehát mostantól kezdve már, hogyha szobatermosztatot, ha eltekerem, akkor szépen vissza is jelez nekünk, hogy működik. Ugye ilyenkor nincs gond, ilyenkor már nem fogja túlfűteni magát, de mikor erősen ég benne a tűz, akkor ezt nem szabad megcsinálni semmi szín alatt sem. Kicsi levegőt most már fújnom kellett abba a kiegyenlítőbe, most már tényleg. Mindig csak mondogatom, de meg nem teszem soha. Ja, egyébként felkerültek a piktogramok, azaz keringető 1, keringető 2, elektromos fűtés, manuális autó, vízhőmérsékletünk mennyi van tárolva, vízbemenetünk, fartüzelésből, vízkimenetünk a radiátorba. Lehet, hogy nem annyira egyértelmű a piktogram, de attól függetlenül ott van, tehát ki lehet silabizálni. Nos, ez egy újabb mérföldkő számomra, ugyanis a legszomorúbb a dologban az, hogy éveken keresztül, hát olyan sok éven keresztül, nem, mert 2 éven keresztül, engedtem ki a kéményen a drága meleget, és semmit nem raktároztam el belőle, és most itt nagyon szépen visszamutatja a dolgot, hogy 42,8 fokos a használati melegvizem, ami el van raktározva. Tehát ezzel a kevéske kis fűtéssel, amivel élhető körülményeket varázsoltam ide a műhelyébe, ugye 14 fokba azért, hát na, az csak hideg, valljuk be. Ezzel a kevés kis fának az eltüzelésével 20 fokot javítottam a vízhőmérsékletén, amit az éjszaka folyamán ugye, hát nem fogom mindet felhasználni, egy ilyen pár fokot hűl visszább, termoszifonosan, vagy hogy is mondják, egy kicsit ugye száll fel a meleg, és a radiátorban ugye megtelepedik, olyan sok nem száll fel, hogy a ventilátor elinduljon, de azért száll fel, tehát hőveszteség van még mindig. Az egyébként nem probléma, hogy van hőveszteségünk, olyan szempontból probléma, hogy van, de mégsem az, mert a műhelyt fűti. Itt fűt, ahol szükséges. Tehát nem mondjuk egy kint egy kazánhelyiséget fűt, ahol tök mindegy, hogy hány fok van, hanem itt fűt. Tehát itt ezáltal is sokkal könnyebb lesz holnap majd megint élhető körülményeket varázsolni, sőt, ha esetleg még a nap is kisüt, akkor be se kell gyújtani, akkor esetleg csak rámelegítek fűtőszállal, vagy bekapcsolom ugye a klímát, attól függetlenül, mert attól függ, ugye, hogy mennyi napsütésünk van. Egyébként szeretném megköszönni a hozzászólásokat, tippeket, tanácsokat, nagyon köszönöm, nekem nagyon hasznos. Nem tudom, hogy ez, amit én itt felveszek, valakinek hasznos-e vagy sem, vagy lát-e benne fantáziát, vagy sem. Egy része lát, egy része ugye nem lát. Végül is mindenkinek saját döntése, hogy ő neki ez hasznos vagy sem. Mondom, én nagyon köszönöm attól függetlenül az összes tippet, tanácsot, és békés boldog karácsonyt. Na csá!